Itt vagyunk Moson-Szolnokon, a Nagybányatónál, és Keszthelyi Gáspár polgármester jelöltet kérdezem, hogy miért döntött úgy, hogy indul a polgármesteri posztért. Tisztelt Hölgyeim, Uraim! Köszönöm a megtiszteltetést, hogy itt állhatok Önök előtt. Koromból adódóan gondoltam úgy, hogy jelenleg tele vagyok motiváltsággal, ambícióval és lelkesedéssel, hogy valami új dolgot tudjak létrehozni, mellyel a közösségért tehetek, önökért, civilekért, helyi vállalkozókért. Milyen intézkedéseket hozna a közlekedési problémák megoldására, a települési közlekedés fejlesztésére? Egyrésztről fontos, hogy a helyi átmenő forgalomnak a megoldására kitalálni olyan átvezető utat, vagy elkerülő utat a település körül, amivel a ingázó forgalom jelentős részét ki lehetne vinni a viszonylag szűk belső utcákról, és nem titkolt célom az, hogy Moson-Szolnok egy kerékpárbarát településé fejlődjön, hiszen erre támogatási rendszerek épülnek az Európai Uniónak köszönhetően. Bevonnám a helyi vállalkozókat, ezzel kedvezőbbé lehetne tenni a levegőminőséget, a zajszennyezést, és a rengeteg kiskorú gyerek biztonságosabb környezetben tudna az iskolába, óvodába eljutni. Hogyan tervezi támogatni a helyi kulturális és sporteseményeket? Szeretném azt elérni, hogy a helyi egyesületek, civilek az év vége előtt beadjanak egy éves tervezetet, ahol előre meghatározott keretek között mindenki bemutatja, hogy milyen programokat szeretne szervezni. A sport egyesületet szeretném felkarolni, szeretném, hogy a gyermekeim és a többi hasonló fiatal szülőnek a kiskorú gyermeke a településen megfelelő sportolási lehetőségre találhasson újra. Milyen elképzelései vannak a község további zöldítésére? Moson-Szolnokon szerencsére a településkép szerves része a zöld területek, amit itt is láthatunk. Szerintem szerencsések vagyunk, hogy ilyen csodálatos zöld környezetben élhetünk. Rendkívüli módon változik a klíma Európában és hazánkban is, ezért fontos, hogy a helyi zöld felületeket megfelelő módon kezeljük, fejlesszük és használjuk. Fontos, hogy lehetőség szerint minél kevesebben fűtsenek szénnel vagy fával a településen, mely a téli időszakban komoly légszennyezést tud okozni. Ezért úgy gondolom, hogy fontos motiválni arra a lakosokat, hogy minél gyorsabban a zöld energia felé térjenek át. A település önkormányzatának fontos szerepe jut abban, hogy a meglévő pályázatokra felhívja a lakosság figyelmét, vagy azoknak a családoknak, akik szükségét érzik, a pályázat megírásában segítséget nyújtsunk. Milyen intézkedéseket hozna a lakhatási problémák megoldására? Szeretném bővíteni a településen már jelenleg is meglévő önkormányzati ingatlanoknak a számát. Ezzel helyben lehetne tartani az ide született gyerekeket, fiatalokat, vagy akár olyan lelkes, tapasztalt munkavállalók tudnának ide költözni az önkormányzati ingatlanokba, akik szintén el tudnának helyezkedni az itteni vállalkozásoknál. Egy fejlődő település jövőjét az itt született gyerekek és az ide költöző fiatalok határozzák meg, hiszen a fejlődés az ő kezükben van. Hogyan tervezi támogatni a helyi vállalkozásokat és kisüzleteket? Fontos lenne a településen egy inkubátorház létrehozása, melyben a helyi kisvállalkozók telephelyre vagy műhelyre találhatnának, hogy a kezdeti nehézségeket megfelelően tudják venni, és ezzel kedvezőbb környezetet teremtünk annak, hogy még több jó munkaerő áramoljon a településre. Most, hogy az eső elől ide behúzódtunk, milyen intézkedéseket hozna a lakosság egészségének védelmére? Amint már említettem, számomra kifejezetten fontos, hogy minél több embernek egészséges, élhető életkörülményeket biztosítsunk, kihasználva a meglévő infrastruktúrát, a helyi fitness oktatókat, jóga oktatókat bevonva. Jó lenne, hogyha lennének a településen olyan kezdő vállalkozók, akik olyan helyi termékeket tudnának előállítani, hogy mindenki számára elérhető legyen akár egy karbonsemleges, egészséges
élelmiszer. Jelenleg van egy kihasználatlan piactér, ami teljesen alkalmas lenne arra, hogy a környéken vagy a helyi termelők a termékeiket a legközelebb tudná hozni a lakóknak. Szeretném, hogy a helyi méhészeknek a termékeit is minél többen vásárolják, ezzel is elősegítve a helyi kisvállalkozásokat. Milyen tervei vannak Mosonszolnok kulturális sokszínűségének támogatására? Úgy gondolom, hogy nagyon jó helyzetben volt eddig is a település a kulturális programok tekintetében, és ezután is szeretném mindenben támogatni az egyesületeket. Szerencsére nagyon sok program van, ami a különböző generációkat szólítja meg, hiszen a településünk sokszínű. Így minden olyan jellegű programot szeretnék támogatni, ami a különböző nemzetiségeknek a itt élését, elvándorlását bemutatja, és a ránk hagyott kultúráját megőrizni és átadni a fiatalabb generációknak. Bízom benne, hogy az elmúlt néhány perc és a kérdésekre adott válaszok mindenki számára egyértelművé tette, hogy milyen fontos is a településünk múltja, jövője, jelene, hogy mennyire otthonomnak tekintem a családommal együtt. Megtiszteltetés lenne számomra egy boldog, elégedett közösség segítése. Boldogan vállalnám ennek a feladatkörnek a kihívásait.